Önnek is fáj a foga? Esetleg foghiánya is van? Vagy csak elégedetlen mosolyával? De lehet, hogy fél is a fogorvostól, talán retteg is? Akkor jó helyen jár. Üdvözlöm! Dalnoki Dóra, a Cinkocki Implant Központ ügyvezetője vagyok. Ezidáig nem gondoltam, hogy képernyőn is bemutatkozom önnek. Most viszont úgy gondolom, hogy el kell önnek árulnom valamit. De csak ha tud titkot tartani, és kettőnk közt marad. Cinkocki doktor urat 17 évvel ezelőtt akkor ismertem meg, amikor egy elő nem tört bölcsességfogamat kellett eltávolítani. Megláttam, és nagyon megijedtem. Túl fiatalnak tartottam ahhoz, hogy szájsebész legyen. De hihetetlenül finom kézzel varázsolta ki bölcsességfogamat. Mai napig biztos vagyok benne, hogy ő erre a szakmára született. Akkor én nagyon féltem, sőt, rettegtem, ezért teljesen át tudom érezni, ha ön is így van ezzel. Pont ezért kértem kollégáimat arra, hogy egy videós bemutatkozással is segítsék önt abban, hogy könnyebben át tudja lépni a rendelőküszöbét. De voltám még valami, amit nekik sem árultam el, azt akartam elérni, hogy érezzék meg, ha csak egy pár percre is, hogy milyen lámpalázasnak lenni, félni valamitől, ami pedig nem is fáj. Gondolhatja, hogy nem újongtak örömükben, amikor kitaláltam, hogy kamera elé kell állniuk. Remélem azonban, önnek segítünk ezzel.